szép kövér lárvák nagyon szeretik a horgászok, mert állítólag a nagy kukaccal nagy halat lehet fogni. Csontiként ismert lárvákat nevelnek a horgászok számára a Csali Hungária Zrt. Kiskunhalasi üzemében, ahol állati eredetű hulladékok újrahasznosítását végzik sok millió légy segítségével. Most bemegyünk a légyszobába, egy zsilipelt szoba, amelyik meggátolja azt, hogy bentről kiszökjenek a legyek, illetve kintről idegen legyek bemenjenek. A világon 1260 fajta légy van, mi ezek közül csak 2 típussal dolgozunk. Ebbe a szobába 4-6 millió legyet tartunk, és folyamatosan próbáljuk biztosítani számukra a legmegfelelőbb életkörülményeket, hiszen ezek a legyek itt Magyarországon nem élnek és nem honosak. Itt megpróbálunk megfelelő hőmérsékletet, páratartalmat és táplálékot biztosítani ahhoz, hogy a lehető legnagyobb mennyiségben, mértékben tudjanak szaporodni. Ezeken a hálókon zajlik a pihenés, a szex, és ennek következtében fog majd petéket lerakni a húsra, amelyet ugye az állati tetemből hordunk be a légyszobába. Az Anglia nyugati felében őshonos kék dongó légy igen szapora. 3 naponta közel 100 petét rak le a döghúsra, amelyből a kikelő lárvák elkezdenek táplálkozni és elfogyasztják azt. Ezeket a legyeket döglégynek hívják, és nem véletlen kapták ezt a nevet, hiszen a természetben 6 km távolságra megérzik a tetemnek a szagát. Éppen ezért egy rendkívül jó hulladék megsemmisítő rovarok, mert a fertőzést megelőzve megeszik a lárvák az állat testét. A légyszobákból a neveldébe kerülnek az apró lárvák. Itt újabb húsadagokat kapnak, és a hőmérséklettől függően 4-8 napig fejlődnek. Ezt követően a bebábozódáshoz szükséges helyet keresve maguktól leesnek a gyűjtővájukba, ahol összeszedik őket és átszállítják a tisztító részlegbe. Itt egy száraz tisztítási műveletet látunk. A kukacok, amelyik elpusztult, ugye az fent marad, mert nem mászik. Csak az egészséges eleven kukacok potyognak le ezen a rácson keresztül az alatta látható ládába. Ez az első tisztítási művelet, fűrészpor segítségével tisztul meg a kukacnak a bőre. Ez szintén egy tisztítási művelet látható itt. A kukacokat erre a rázóasztalra öntjük fel, és az előbb említett fűrészpor az már a bőrükről leszedett szennyeződést gyakorlatilag az asztal alá hullik. Az asztal végén látható ládába potyog a már megtisztított kukac, és ezeket a ládákat mérleg segítségével egalizáljuk, megfelelő mennyiséget rakunk be egy ládába, és innét a hűtőbe kerülnek a lárvák. Ebbe a hűtőbe vannak alacsony hőmérsékleten tárolva, egészen addig, amíg a piac el nem szállítja. Itt néhány napot pihennek ezek a csontik, le vannak hűtve alacsony hőmérsékletre, így biztosítva az, hogy ne öregedjenek meg, ne bábozódjanak be, hiszen ebből újból képes lenne kirepülni a légy. 3 színben festjük a lárvákat, a horgász igényeinek megfelelően ételszínezéket használunk, tehát környezetbarát festékanyaggal festjük a gyártás során a lárvákat. Most következik a lárváknak a csomagolása, felkészítjük az utazásra. A hűtőből kihozott lárvák kellőképpen le vannak hűtve ahhoz, hogy ezzel a csomagolással és hűtéssel akár 4-6 óra hosszát is utazzon. Jelen pillanatban Magyarországra jelentős mennyiségben értékesítünk lárvákat, de a környező országokba is szállítunk, és ez a csomagolási módszer lehetőséget biztosít arra, hogy ne mozogjanak a lárvák, és hogyha nem mozognak, akkor nem tudnak hőt termelni, és így kibírják az utazás idejét.
A Csali Hungária Zrt. 25 évvel ezelőtt kezdte meg működését. Sinka Antal technológiai kísérletei alapján akkor még csak légylárvákat állítottak elő horgászok számára. Azóta ez a tevékenységük átalakult. Szerződés alapján az állattartó telepeken nem fertőző betegségben elpusztult állatok, valamint vágóhídi melléktermékek feldolgozását, megsemmisítését végzik jogszabályi előírásoknak megfelelően. A tevékenységünket családi vállalkozóként kezdtük, és azóta egy 25 fős csapattá fejlődött a cégünk. Ma már elmondhatjuk azt, hogy az ország teljes területén tudunk állati tetem elszállítást végezni, könnyítve ezzel az állattartóknak a feladatukat. Mi egy természetből hozott módszerrel semmisítjük meg az állati tetemet, így ez nem kerül földbe, nem kerül égetésre, környezetet ezzel nem terheljük. Nem utolsó sorban a lárvák azok közkedvelt élő csalik a horgászok számára. Ma már a környező országokba is értékesítünk, Európa szerte, nem csak Magyarországon. Elértünk egy bizonyos szintet, de ahhoz, hogy fejlődni tudjunk, forrásokat remélünk, várunk, ugyanis ezt a tevékenységet még tovább lehetne fokozni, és az állati tetem mellett a vágóhídi melléktermékekből takarmányipari alapanyagokat, liszteket lehetne készíteni, és így a hulladék, ami nem veszélyes hulladék, visszakerülhetne a körforgásba.